Kim vagyok a Ráckevei piacon, eszméletlen volt. Fú. Jön egy úriember, mondom neki, hogy gyönyörű szép napot kívánok az úrnak. Rám néz, megnézi mi az. Mondja is rögtön abban a pillanatban, ahogy végeztem a köszönéssel, hogy köszönöm fiatalember, én szart nem eszek. És így ment tovább egyenesen. Hát nyilván erre azért nagyon-nagyon nehéz bármit mondani, főleg úgy, hogy rögtön faképnél hagyják az ember, de most jön a csattanó, és jön egy hölgy, mondom neki, gyönyörű szép napot kívánok, kóstoljon egyet. Azt mondja, hogy kóstolok egyet, végig kóstolta az 5 darab ízt, majd amikor végzett, azt mondta, hogy ezt mindenféleképpen megveszem, mert a páromnak szüksége van rá. Sőt, már föl is hívom telefonon. Fölhívja az úriembert, mondta az úriembernek, hogy jöjjön vissza. Visszajön. Melyik volt az úr? Hogy ez a